Sziasztok, üdvözlöm a Nutrend TV nézőit. Lajkó Csaba vagyok. Ultrafutónak titulálnak, hogy is hosszú távokat futok, és ebbe beleférnek az ultratávok is. Magamról annyit, hogy 16-17 éves koromig atletizáltam, tehát volt egy kis sportmutam. Majd, mint a megnősültem, egy kicsit lájtosabbra vettem az életet, és sikert felhízom 100 kilóra. Majd 2004-ben az orvosi papírok alapján úgy döntöttem, hogy inkább lefogyok. Másrészt meg eléggé hiú voltam, és már nem tetszettem magamnak a tükörbe a hájas testemmel. És akkor innentől kezdve pedig elkezdtem testépítéssel foglalkozni, mellette futkároztam. Először rövidebb távokat, majd 2009-ben próbálkoztam meg az első ultratávval. Nagyon-nagyon beszívni, még, és egyáltalán nagyon kifújni, nagyon-nagyon, nagyobbra fújni, még nagyobbra. Óriási levegővel, tele, és rokkalát tartani. Még egy ugyanilyen nagyot kérnék szépen, és robbanással tartani, és egy legutolsó, most már kimegyünk a képből, még egy utolsót. Hát igen, ez a megfelelő, ez a szürke, hát ez itt messze túlhaladja, 114-122, minden messze 100% fölött van. Az első ultratávom az úgy indult, hogy elterveztem azt, hogy körbefutom a Balatont, hogy ez a 212 kilométeres Ultra Balaton elnevezésű verseny. Előtte egy 24 órás sárvára próbálkoztam, majd ez sikerült, és akkor én úgy gondoltam, hogy az ultrafutás, mint karrierezbe is fejezem, mert nem terveztem vele hosszú távon. De a barátaim már akkor mondtak, akik benne voltak ebben a sportágban, hogy ez nem fog olyan könnyen menni, és hamar a rabja leszek. És ez így meg is valósult, és gyakorlatilag azt mondhatom, akkor tényleg, hogy 2009 óta futom ezeket az ultratávú versenyeket. Most azért elmondanám, hogy az ultratávú versenyek hivatalosan ugye maraton feletti távval kezdődnek, tehát 42-195-tel, de mi jobban szeretjük, hogyha 50 km felett indítjuk ezeket az ultratávokat. Az eredményeimről talán pár szót annyit, hogy amire a legbüszkébb vagyok, ugye háromszor teljesítettem eddig a Spartathlon nevezetű versenyt, az Athén-Sparta közti távolságot 246 kilométerrel. 2010-ben már részt vettem egy világbajnokságon, egy 24 órás világbajnokságot. Jelenleg több versenyszámon vagyok, korcsoportos országos csúcstartó, országos bajnoki címeket szereztem. Amire még nagyon külön büszke vagyok arra, hogy eddig 9 alkalommal szerveztem jótékonysági futásokat. Ezekből nagy része úgy volt, hogy nyáron volt, és a 4-5-600 kilométeres távok voltak, és mindig egy jó célért futottunk a barátaimmal. Az idei évről elmondhatnám, hogy végül is vegyesek, mert az első 12 órás Optivita kupállomáson 141 kilométert sikerült megfutnom. A másik nagy versenyem a 48 órás nemzetközi verseny lett volna, viszont kiderült, hogy 24 órás világbajnokságra Sárváról lesz a kvalifikációs verseny, és mivel itt elég közel volt a két verseny, a 48 órásról lemondtam, nem bántam meg, mert végül is közel 246 kilométerre sikerült magam kvalifikálni a világbajnokság, ami jövő áprilisában lesz Torinóban. Ez az eredmény ez nem csak a sárvári pályacsúcs lett, hanem nemzetközi A-szint eredmény is lett. Az Ultra Balaton 5. lettem 20 óra 16 perces idővel, ami egy kicsit abból a szempontból voltam csalódott, mert ugye ezzel az idővel máskor meg lehetett volna nyerni, most csak az 5. helyre volt elegendő. Nyáron meg volt a Down-szindrómás gyerekekért a jótékonysági futás. Őszvégén, szeptember végén negyedszerre indultam a Spartathlon, de sajnos egy időn sérülés miatt 170 kilométernél ki kellett állnom. A Nutrenddel 2011-ben kerültem először kapcsolatba a spártai verseny előtt. Megkerestem a Nutrend vezetőjét, valamint a kardiokontroll is segített ebben, hogy hozzájussak táplálékkiegészítőkhöz. Magát a táplálékkiegészítőket én egy fontos dolognak tartom ebben a sportágban, de szerintem a többi sportágban is, hiszen említettem már, hogy én foglalkoztam testépítéssel, és ott is fontos volt. A versenyek során ugye itt nagyon elterjedtek a gélek, amik a szénhidrát folyamatos fenntartása miatt felelősek, és én ezeket folyamatosan szedem. Tudni kell azt is, hogy ugye gőse hajlamosabb az ember, nagyobb terhelés alatt rengeteg ásványi anyagot is veszít ez miatt. Tehát ezeknek az utánpótlására is kell folyamatosan gondoskodni a versenyek során. Valamint ugye az izmok is nagyon nagy terhelésnek vannak kitéve, és ezeknek az izom minél előbb visszaépüljön és minél jobban üzemeljen, ahhoz is kellene különböző anyagok. Én ezeket úgy szoktam megoldani, hogy
óránként szedek két szem antikrempet, ami ugye a görcsök ellen is jó, valamint a sótablette, tehát az elvestett só és az ásványanyagok potlására is kiváló. Két-három óránként szedek karnitint és aminosavakat, valamint folyamatosan iszom az izót, tehát az izóitalokat. A felkészülés során, tehát a versenyek előtt, után pedig a protein turmixok, a glutamin és az aminosavak játszanak főszerepet, illetve kúraszerűen szedem a porcerősítőket, illetve az ízületerősítőket is. Tehát a kardiokontrollhoz most éppen egy terheléses vizsgálatra jöttem el, immár harmadik alkalommal. Ennek legfőképp jelentősége az, hogy tudjam azt, hogy milyen állapotban vagyok most a felkészülés előtt, illetve majd tavasszal, amikor voltam most tavasszal, meg leszek tavasszal, akkor pedig a felkészülés után, hogy milyen állapotban vagyok a versenyszezon előtt. Március óta készülök szakedzővel, tehát eddig a magam futója voltam, tehát önmagam állítottam össze az edzésterveket, hogy március óta edzővel készülök, és az a terheléses vizsgálat, ez arra is nagyon jó lesz, most hogy a két eredményt össze tudjuk majd vetni, és ez alapján könnyebben be tudjuk határozni a elkövetkező időszakban a felkészülés ütemtervét. És itt rendben van minden, hogy ezt nem lehet is a szokásos figyelembe vételével, amit beszéltünk, és hát ezt nem árt néha ismételni ezt a vizsgálatot, hogy mások, hogy minden a tegben. Az elkövetkező időszakban lesz több olyan műsor, ahol a leendő kezdő ultrafutóknak, illetve ultrafutóknak szándékozunk tanácsokat adni ruházattal kapcsolatban, felkészüléssel, táplálékkiegészítőkkel kapcsolatban. Ezért javaslom azt, hogy iratkozzatok fel a Nutrend TV csatornájára. Köszönöm, sziasztok!